meg testvéreim az ige hirdetés alapjául rendelt igét, megírva találjuk Ézsaiás proféta könyvének a 6. fejezetében, az első 8 versben a következőképpen. Uzziá király halála évében láttam az Urat, magasra emelt trónon ülve, palástja betöltötte a templomot, szeráfok álltak mellette, 6-6 szárnya volt mindegyiknek, 2-vel arcát takarta el, 2-vel lábát fette be, 2-vel pedig repült. Így kiáltott egyik a másiknak, szent, szent, szent a seregek ura, dicsősége betölti az egész földet. A hangos kiáltástól megremegtek a küszöbök eresztékei, és a templom megtelt füsttel. Ekkor megszólaltam, jaj nekem, elvesztem, mert tisztátalan ajkú vagyok, és tisztátalan ajkú nép között lakom, hiszen a királyt, a seregek urát látták szemeim. És akkor hozzám repült az egyik szeráf, kezében parázs volt, amelyet fogóval vett le az oltárról, számhoz érintette, és ezt mondta, ime ez megérintette ajkadat, bűnöd el van véve, vétked meg van bocsátva. Majd az Úr szavát hallottam, aki ezt mondta, kit küldjek el, ki megy el követségünkben. Én ezt mondtam, itt vagyok, engem küldj. Amen. Kedves testvéreim, a mai vasárnap igéjének összefoglaló gondolata ez a mondat, elhívás bizonyságtételre. Isten az, aki bizonyságtételre hívja az övéit. Itt tulajdonképpen a felolvasott Ézsaiási látomásból az utolsó mondat ma a legfontosabb. Kit küldjek el, ki megy el követségünkben, hangzik Isten kérdése. Én ezt válaszoltam, itt vagyok, engem küldj. Vajon lehet-e a profétai elhívást, amelyek egy sajátos, egy embernek szóló elhívást általánossá tenni, és ennek kapcsán meghirdetni, hogy Isten mindannyiunkat elhív arra, hogy legyünk az ő bizonyságtévői. Talán még a proféták sorába vesszük a hivatásos igehirdetőket, a lelkipásztorokat. Igen, hát ők azok, akiknek feladata az, hogy Isten hívását meghalva tegyenek bizonyságot róla. De mindannyiunkra talán nem vonatkozik ez. Éppen az a baj, hogy mi úgy gondolkodunk, hogy ez csak egyesek ügye. Jézus mondja, és a Máté evangéliumának a 10. fejezetében találjuk ezeket a mondatokat, aki megvall engem az emberek előtt, én is megvallom az én mennyei atyám előtt. És aki szégyel engem az emberek előtt, én is szégyellem a mennyei atyám előtt. Vagyis szinte a megvallás feltétele annak, hogy mi hozzá tartozunk. Ez a szó megvallani pedig bizonyságtételt jelent. Nem egyszerűen melléállást, egyetértést, hanem tanúskodást valamiről. Sőt, ez a görög szó azt is jelenti, ez a görög ige, hogy valamit kimondani. És erre most én nagy hangsúlyt szeretnék tenni. És tudom, hogy bizonyságot tenni szavunkkal és életünkkel kell. Most mégis ezt hangsúlyoznám,
hogy ki kell valamit mondani. A bizonyságtétel az verbális dolog elsősorban, amit természetes, hogy az életünk fedezete erősít meg, ha megerősít. És akkor újra mondom, minden embert elhív az Isten, hogy legyen az ő bizonyság tévője. Minden embert elhív, hogy itt a földön legyünk az ő követségében járók. Erről mindig is így gondolkodtak az Isten emberei. Ószövetségből hadd idézek csak egyet-egy példát. A Sömá Iszrael, az a híres imádság, amit a zsidók minden nap elimádkoznak, és amelyik talán a legtömörebben fejezi ki az egy Isten hitnek a nagyszerűségét. Halld Izrael, az Úr, az Istenünk, egyedüli Úr. Közvetlenül, ezután a mondat után ilyen sorokat találunk ott Mózes 5. könyvébe, ismételgesd ezeket fiaid előtt, és beszélj azokról, akár a házadban vagy, akár az uton jársz, akár lefekszel, akár fölkelsz, közd azokat jelként a kezedre, legyenek fejdíszként a homlokodon, írd azokat házad ajtófélfáira és kapuira. Tehát tégy bizonyságot. Elsősorban azoknak, akik rád bizattak, a családod tagjainak. Mondjad, beszélj róla. Luther is így vélte még ezt. Amikor a Kiskátét megírta, a Kiskátét címéül ezt olvassuk, így tanítsa a családfő a házanépét. Nem az, hogy így tanítsák a papok a híveket, a gyülekezetet. Ő abban a bizonyosságban élt Luther is, hogy mindenki, aki Isten gyermeke, az küldetésben jár, annak bizonyságot kell tennie. Tudom, lehet most azt mondani, hogy hát ez egy ószövetségi példa, rég volt, Luther is a 16. században élt, megváltozott a világ. Talán most ez nem egy ilyen általános érvényű és annyira lényeges üzenet lenne, amire figyelnünk kell. Kedves testvérek, én azt hiszem, Wellersről mi lemondtunk, vagy erről keveset beszélünk, azért tartunk ott, ahol tartunk. Csak egy példát. Olvashattuk az evangélikus életben is, hogy az evangélikus egyházunkban is elkezdődik az úgynevezett templomi hitoktatás, gyülekezeti hitoktatás. Katolikus testvéreinknél hosszú évek óta van. Itt a budapesti plébániákon is százával és százával járnak a gyerekek. Mi, és én őszintén aggódom, lesz-e jelentkező? Lesz-e erre igény? Mert tessék elmenni egy katolikus templomba. Gyerekeket látunk, fiatalokat találunk ott, sokkal inkább, mint nálunk. Vajon miért? Mert a katolikus testvéreink a nehéz években vagy évtizedekben sem mondtak le arról, hogy legalább a közvetlen környezetükben, a családjukban azért szóljanak, beszéljenek a hitükről, tegyenek bizonyságot, járjanak Isten küldetésébe. Nagyon könnyen, becsmérlően nyilatkozunk a szektákról, és a különféle szabad keresztény csoportosulásokat is lekicsinyeljük. Tessék elmenni oda egy Isten tiszteletre. Ott vannak a gyerekek és a fiatalok együtt az idősekkel. Miért? Mert ők se tudnak ugyan hitet adni a gyerekeiknek, de bizonyságot tesznek, beszélnek róla, beszélnek mindarról, amit Istenben megismertek, és erről nem mondanak le, függetlenül attól, hogy ez milyen eredménnyel jár, vagy milyen kudarca.
hol vannak templomainkban a 30-40 évesek, ez a közép generáció. Fiatalok, Istennek legyen hála, már előfordulnak, egyre többen. Idősek is vagyunk. S hol van az a korosztály, akik akkor voltak kicsik, amikor mi nevelgettük őket idősek? Hogy nevelgettük őket? Tudom, hogy nehéz évek voltak, de talán magunkba kellene tekinteni, nem mondtunk el arról, hogy nekünk igenis beszéljünk, bizonyságot tegyünk Isten szeretetéről, mindarról, amit átéltünk és megtapasztaltunk. Vagy nem tapasztaltuk meg? Vagy talán a hitünkkel volt baj? Én nem akarok ebben ítélni, távol áll tőlem. Isten ítél minket. Csak szeretném hangsúlyossá tenni a mai vasárnapunk üzenetét. Nem csak Ézsaiásnak szól az elhívás. Minden idők, minden hívő emberének, most és itt nekünk. Bizonyságtévők legyünk. Isten küldetésében járók. Igen, felmerülhet a kérdés, hogy hát itt van-e most az ideje annak, hogy mi Isten dolgairól beszéljünk? Egyáltalán van-e valami mondani valónk? Korszerű-e ezzel az egész kérdéssel előhozakodni? Nem kellene megtartani mindazt, amit mi örököltünk, amit mi boldogan magunkénak vallunk, hát megőrizve azt a saját magunknak, de hát nem beszélni erről. Korszerűtlen, nincs időszerű üzenetünk. Talán itt most segíthet rajtunk ennek a látomásnak a datálása. Úgy kezdődött, hogy Uzziá király halálának az évében láttam a templomban ezt a víziót, ezt a látomást, írja le később Ézsaiás. Uzziá király Júda trónján majdnem egy fél évszázadig ült. Egy viszonylag konszolidálódott uralmat teremtett meg. És amikor meghal, akkor a nép szívében felébred a kérdés, most mi lesz? Most hogy lesz tovább? Meghalt a király, most ki vezet? És akkor ebben a csodálatos templomi látomásban Ézsaiás a királyok királyát látja. Nem földi uralkodókat, akiknek néhány évtizedig terjed csak uralmuk, hanem az örökkévalót, a szentet, akinek hatalma, ma is hatalom, akinek kezében ma is ott van ennek a világnak a sorsa, és aki ma is úgy szereti az embert, mint rég, aki változhatatlan, aki örök. Kedves testvérek, én azt hiszem erre a kérdésünkre, vagy aggódásunkra, hogy időszerű-e, ami mondani valónk, hát bizony az, mert ez nem egy divatos jelszó kérdése, nem valami felkapott gondolat, amit nekünk mondani kell, hanem Isten örök evangéliuma, szeretetének drága üzenete. Bizony, hogy erre van szükségünk. Valahogy úgy, hadd fejezzem, zárjam ezt a gondolatot, ahogy Babics írja a Jónás könyvében, az Isten mondja Jónásnak, bízd azt rám, a szó tiéd, a fegyver az enyém. Te csak prédikálj, Jónás, én cselekszem. Ninivel nem él örökké, a tök se, Jónás se,
eljön az ideje, még születni fognak újabb Ninivék, és jönnek újabb Jónások. Te ezzel ne törődj, az örökkévalót hirdest, vissza nem von drága evangéliumát az Úristennek, szeretetének jó hírét. Ez lehet a bizonságtételünk tartalma. És ha még aggódnánk, ha még tele lennénk kétségekkel, hogy tényleg erre van-e szüksége a világnak, akkor hadd erősítselek meg benneteket, testvéreim. Igen, a mi mondani valónknak summája ez, előbb mondtam, az evangélium. És egy jól ismert, általunk is jól ismert mondatban szoktuk megvallani. Úgy szerette Isten a világot, hogy az egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen. Azt hiszed, hogy ez nem fontos üzenet? Ha most a 18. századból ide tévedne valaki a földünkre, hát egyszerűen nem ismerne rá erre a földgolyóbisra. Megvalósultak az álom csodák, és ezek kézzel fogható valóságok lennének a számára. Mégis 20. század végén ebben a csodálatos világban állandóan válságról beszélünk. Politikai válságokról, gazdasági válságokról, a környezet válságáról. Valójában mind ezekben és ezek mögött az ember válságáról van szó. Az emberről, aki ugyan átalakította ezt a világot csodálatos módon, de végül is nincs még most sem tisztában önmagával. És egyszerűen az élet nagy kérdéseire még ma sincs válasza, hogy miért él, honnan jön, hová megy, hogy miért van annyi gyűlölet, hogy miért nem tudunk együtt meglenni békességben, hogy miért nem tudjuk szeretni egymást. Nem latolgatni kell, spekulálgatni azon, hogy jaj, vajon az evangéliumra szüksége van-e a világnak, hanem mondani kell, testvér, mert egyszerűen erre van szüksége. Csak az Isten irgalma, szeretete és ereje tud rajtunk segíteni és könyörülni. Ezt várja tőlünk a világ. Szebbe ne legyünk tétovázók. Istennek legyen hála, az a kereszténységtől is most már számon kérik egyre többször, hogy hallassa a szavát. A kereszténység a felekezetek összességében. Hallatjuk is. Most, ma olvashatjuk az evangélikus életben a magyarországi egyházak felhívását erdélyi testvéreink ügyében. De személy szerint is, igenis hinnünk kell abban, hogy a mi bizonyság tételünk, amik Isten szeretetéről szól, az fontos a világ számára. Az valóságos üzenet. De hát alkalmasak vagyunk-e erre a bizonyságtevő életre? Ezt a kérdést is joggal föl lehet vetni. Nem erőnket meghaladó feladat-e, de az. Alkalmatlanok vagyunk rá. Így igaz. Ézsaiás is annak érzi magát. Egyszerűen, mikor Isten szentségével szembesül, akkor éli át semmi voltának a tudatát. Jaj, kiált föl, végem! Hisz tisztátalan ajkú vagyok, és tisztátalan ajkú nép között lakom. Akkor kell Istennek cselekednie, alkalmassá tenni ezt a magát alkalmatlannak tartó prófétát. A látomásban az oltárról fogóval izzó parazsat vesz le az angyal.
megéríti az ajkát. A bűnbocsánatnak az erejét fejezi ki ez az izzó parázs. Igen, nekünk is csak Isten irgalmából, bűnbocsátó kegyelméből lehet a bizonyságtevő, tanúskodó életünket élni, gyakorolni. Ez biztos, másként nem megy, de így lehet. És így kell, hogy megtisztulva, az ő bocsánatába fogózva merjünk beszélni, merjük kimondani a szót, Isten üzenetét, szeretetének szavát a világ felé és az emberek felé. Mit jelent ez a megtisztulás, ez a megtisztítatás? Én tudom, hogy az írás magyarázók többsége éppen Jézus szavára gondolva, Máté evangéliumának a 15. fejezetére úgy látja, hogy a tisztátlan ajak valójában az egész embert, a bűnös embert jelöli. És Jézus mondja, hogy ami a szájból jön ki, az a szívből származik, és azt teszi tisztátalanná az embert. Én mégis legyen szabad most nekem a szóra, a beszédünk tisztátalanságára egy villanásnyit oda irányítani figyelmünket. Én hiszem, hogy ott is meg kell tisztulnunk, hogyha azt akarjuk, hogy hiteles legyen a bizonyságtevésünk. A szó, az Isten szeretetéről mondott szó az ajkunkon. Hogyan lesz az tiszta, ha az igazat mondjuk és a valót? Ahogy Pál beszél erről, szóljatok igazat szeretetbe. Hogyha semmiféle gyávasság vagy félelem nem torzítja el a bizonyságtételünket. Isten küldöttei azt szólják, amit Uruk rájuk bízott, semmi mást. Nagyon sokszor mostanában úgy érzem, hogy a Babics Jónás imáját kellene az ajkamra venni, hozzám már hűtlen lettek a szavak, vagy én lettem, mint túláradt patak, oly tétova, céltalan, parttalan, s úgy hordom régi sok hiú szavam, mint a tévejgő ár, az elszakadt sövényt jelző karókat, gátakat. Én is átélem, és most sokszor átélhetjük, személy szerint is, de még az egyház is, hogy megszégyenülünk. Mert éveken át olyasmiket igazolgattunk, olyasmiket mondtunk, erősítettünk, amit ma azok, akik mellé szavainkkal és ügyeik mellé odaálltunk, azok ma azért bocsánatot kérnek, és őszintén elismerik, hogy tévedtek. Nagyon szomorú vagyok. Tényleg szükségünk van arra, hogy Isten megtisztítson bennünket izzó parázssal, a beszédünket is, hogy az igazat és a valót szóljuk, mert csak így lehet bizonyságot tenni róla, csak így kell. És végül még egy gondolat. Érdekes ebben az ézsaiási elhívásban, hogy Ézsaiás nem szabódik, mint Jeremiás vagy korábban Mózes, amikor Isten küldi, hanem ha remegve is, de most már Isten megtisztító erejébe bízva, mégiscsak megszólal, itt vagyok, Uram, küldj engem. Kedves testvérek, nincs itt az ideje, hogy mi is személy szerint meghalljuk Isten hívását. Nincs itt az ideje, hogy mi is, ha félve is, de Isten bocsánatába és erejébe bizakodva vállaljuk a küldetésünket,
a szavakban való bizonyság tétel szolgálatát is? Itt vagyok, Uram. Mire várunk? Sartre, a francia író, filozófus azt írta egy helyütt, olyan a világ, mint az égő ház. Igaz. De nem kellene oda kiáltani, hogy ajtaja is azért van, nem kell benne égni. Jézus az ajtó, ő magát annak nevezte. Nem kellene sürgetően és felszabadult módon valóban kiáltani, mert ég a ház. Idéztem többször is Babitstól, hadd fejezzem be az ő szavaival, intésével, ugyancsak a Jónás könyvéből. Atya fiáért számot ad a testvér. Nincs mód nem menni, ahova te küldtél. Ugye hallod? Mert ne feledd, vétkesek közt cinkos, aki néma. Amen. Urunk, könyörülj rajtunk, hogy mi is meghalljuk hívó szavadat, belássuk, elhiggyük, hogy hozzád tartozásunk egyik feltétele az, hogy mi megvalljunk téged, hogy bizonyságot tegyünk rólad, hogy kimondjuk a szót, azt, amit ránk bíztál, és azt, amivel bennünket megajándékoztál. Adj nekünk, Urunk, bátorságot, hogy félelem nélkül, bocsánatod erejébe, megtisztító hatalmadban bízva, merjünk szólni szeretetedről, merjünk kiáltani, hisz te menteni akarsz minden embert. Könyörülj rajtunk. Amen.